Jár vagy 5 darab. De pótlás, nem? De az csukmos van az ötös, nem? Nem. Utaztam azon GVM-mel, akkor azt mondja. Mi? Mert a GVM az alapból azért jött, hogy pótoljon. Nem. Jó. De a kakas, Ez ilyen tátra villamos, mi az? Nem, Zelika villamosülése van ezeknek a buszoknak, ennek is nem tudom milyen, írjátok meg kommentbe. Elvileg Ikaruszel 120, de nem biztos, írjátok meg ti kommentbe. 19-esen? Normál pótlás. Ja. Alfa Volvo. És itt a pályaudvar. Itt van egy C56-os. Ott van a C56-os. Hol? Ott van hátul. Csak innen nem látszik, ott állt nyitott ajtóval. Én nem láttam. Nem. 1905-ös. Persze. Három perc késésen maradunk amúgy, és Mindenki azt hiszi, hogy a 295 meg a GVM ugyanaz jön. 12 perc és ott leszünk. De ki, mondod, hányos hónaptal jöttök? Einstein. Szöget. Következő megálló. Azt nem tudtam milyen. Lehet, hogy nem jártam meg. Bár mondjuk nem teljesen. Ja, jó, nevet. Jönnek már. Fehérben nekem csak itt leszállunk, akkor kurvára balra elmegy a 10-es, mert nem eljár. De ezek... Jött a kumasz szélesen. Itt is egy ufó. Hallod, Dominik? Ilyen ufók vannak ott. Nem fogunk a 600-asjan. Az meg az arra.